Sziasztok! Ma a Train Animator képszerkesztő program működését fogom megmutatni nektek, illetve hogy hogyan kell egy mozdonyt felvenni a Train Controller programba. Először egy képet kell keresnünk vagy csinálnunk a felvenni kívánt mozdonyunkról, majd áttetszővé kell tennünk a hátteret. Ezt megcsinálhatjuk Paint programmal, radírozással, vagy Photoshop programmal egy-két gyors kattintással. Fontos megjegyeznem, hogy nem kell 100%-ban tökéletesnek lennie a háttér eltávolításának, mert használat közben a mozdonyok képei nagyon kicsik lesznek a Train Controller programban. Én most Photoshop programmal fogom ezt átalakítani. Beledobjuk a képet, majd a háttér eltávolítása opciót választjuk. Ha maradt még olyan rész, amit el szeretnénk távolítani, akkor azt a varázspálcával kijelöljük és a Delete gombot nyomjuk. Ezután el kell mentenünk a képet. Átmegyünk a Train Animator programba, majd megkeressük a szerkesztett képet. Duplán kattintunk rá, ezzel bekerül a szerkesztőbe. Majd az Edit Image gombot választjuk. Jobb oldalt fent a fehér szürke csíkos négyzetre kattintunk. Majd bal oldalt a vonalra és a még nem átlátszó részeket kijelöljük a vonallal. Végül menteni kell a képet olyan néven és olyan mappába, hogy megtaláljuk azt. Átlépünk a Train Controller programba, és az Edit fül alatt a Create Engine lehetőséget választjuk. Dupla kattintással előhozzuk a mozdony beállításait. Majd itt megkeressük a már korábban létrehozott képünket. Megadjuk a mozdony nevét. A Connection fülnél megadjuk a mozdony címét. Majd a Speed fül alatt kiválasztjuk a vonat maximális sebességét. Ezt a fékutak beállítása után már nem szabad átállítani, mert a mozdony fékezési paraméterei is megváltoznak tőle. Végül a Function fülnél megadjuk a mozdony funkcióit. Ezeket a Library menüben át is lehet nevezni tetszőlegesen. Kiválasztjuk az átnevezni kívánt ikont, és a Rename opcióval új nevet adunk neki. Az OK lenyomása után a New gombra kattintunk, és felvesszük a funkciót. Kiválaszthatjuk, hogy ez csak egy nyomógomb, amit egy lenyomással csak egyszer válik aktívvá, majd egyből kikapcsolódik, vagy bekapcsolást követően folyamatosan működjön, például a világítás, és csak az újabb megnyomást követően kapcsoljon ki. Kiválasztjuk az ikont hozzá, majd a Numbernél azt a számot kell választanunk, amivel a funkció aktívvá válik. A világítás esetén ez a nullás érték. A következő fülnél kiválasztjuk a mozdony típusát. Ez lehet gőzös, génnel, gőzös olajjal, dízel vagy elektromos. Kikapcsoljuk a szerkesztési nézetet, és a mozdonyt a blokkba dobjuk. És dupla kattintással előhozzuk a mozdony funkcióablakát.
A következő részben a fékutak beállításáról lesz szó. Ha lemaradtatok valamiről, a digitális terepasztal lejátszási listában megtaláljátok az előzmény videókat. Köszönet a megtekintésért, ha tetszett, iratkozzatok fel. Sziasztok!